Hogy érzed, Baci? Lenne kedved egy kis bohóckodáshoz? Igen? Ó, hát akkor gyere velem a mackóbálba. Van kedved? Nincs kedved velem jönni? Ó, nem mondd már, hogy nem érsz rá, semmi dolgod sincs. Ugyan már, szerzek én neked ruhát, amit fölvehetsz. Bízd rá, majd én tudom, hogy mit. Á, nem kell oda, bunda. Elég egy ilyen édes kis mackó arc. Persze. Beadom én a haveroknak, hogy ilyen kopasz maci vagy. Igen, gyere nyugodtan velem. Nem kell félned a többi medvétől, én megvédelek. Dehogy is, nem fognak kidobni. Miért dobnának ki? Ugyan már. Nem olyan nagyok a mackók, hát nézd meg, én sem vagyok nálad nagyobb. Na, azt nem mondd már, hogy nem lesz tej. Lesz ám bizony. Na, úgy már van kedved jönni, ha lesz tejecske? Hogyne? Hát akkor jó van. Hát akkor gyere, aztán menjünk el bulizni. Mit veszel föl? Na, fogós kérdés, ugye? Fogós, hát mondjuk még őszintén megmondom, én se tudom, mit fogok fölvenni, de hát nem tudom, hogy milyen idő lesz Várjál, azt hiszem, hogy szabadtéri lesz, úgyhogy jó lesz, hogyha viszünk mindenféle ruhát, mert nem tudjuk. Hát, esernyő szerintem nem fog kelleni. Honnan hallottad, hogy esni fog az eső? Jaj, csak kitalálod, fogadom. Fogadom, csak kitaláltad. Honnan szedted, hogy esni fog az eső? Tévébe mondták. Hú, na jó van, berakunk egy esernyőt is. Van-e kabátod? Van? Jó van, akkor azt is el kéne, hogy hozzuk, mert az a biztos. És van-e hosszúnadrágod? Persze, hülye kérdés. Persze, hogy van. Ó, még rövid is? Hát akkor hozzál egy rövidet, meg egy hosszú. Póló, az is jó ötlet, egy póló. Igen, mit lehetne még szerinted hozni? Tudsz anyától pénzt kérni? Nem. Nekem se adott a múltkor. Valahogy ki kéne csalafintázni belőle. Na, ilyenre ne tanítsad. Kicsoda. Buta. Majd kisilabizáljuk. Mondtam már, hogy te vagy a legjobb barátom, Maci? Én is neked? De jó, de örülök neki. Akkor ölelkezzünk.